La isla de la eterna primavera. Kezi csókolom, jó napot kívánok, sziasztok! Engem Bogár Bulcsúnak hívnak, itt élek Tenerifén a családommal, és utazás szervezéssel foglalkozunk. Ebben a videónkban Tenerife időjárásáról fogunk részletesen beszélni, úgyhogy maradj velünk erre a pár percre, megéri. A videó elején szeretném leszögezni, hogy nem vagyok tudós. Ebben a videóban minden, amit elmondok, az a saját tapasztalatomon alapszik. Tenerifén egész évben tök jó időjárás van, 20 és 28 fok között van a nappali hőmérséklet. Ezt egy-két tényező befolyásolhatja, de erről majd később beszélünk. Egész évben fürödhető az óceán, és egész évben alkalmas a sziget arra, hogy mondjuk napozzál rajta. A tél elől akarsz megszökni Európából, akkor ez a legközelebbi és a leggyorsabb desztináció, amit tudsz választani. Van egy érdekessége Tenerifének, mégpedig az, hogy Kaliforniával és Floridával teljesen egy vonalba vagyunk, tehát nagyjából egy hasonló klímával találkozhatsz, hogyha ide utazol. Váltsunk pár szót az éghajlatról. Tenerife elvileg a szubtrópusokon van, de egy átmeneti éghajlat van itt jelen a gyakorlatban. Hogyha felmentek az űrbe, akkor láthatjátok, hogy Tenerifének kacsa formája van. Ezt a kacsát söréttel fél méterről mellkason lőtték, ezt a lyukat láthatjátok középen. Ott található a Pico Viejo 3135 méterével, illetve a Teide 3718 méterével, ez két óriás vulkán az őskráterben. Ez azért érdekes, mert az északi és északkeleti passzátszél, amit egyébként Malocello Vespucci Columbus is kihasznált a hajózásai során, hozzák a felhőket, és ezek a felhők megakadnak lényegében a magaslatokba, és ezek a felhők nem jutnak el délre. Ezért északon szubtrópusi mediterrán az éghajlat, és délen pedig félszáraz, száraz forró éghajlattal találkozhatunk. Északon láthatjátok, hogy sokkal zöldebb minden, ugye itt több csapadék esik, de jóval kevesebb, mint Magyarországon, és délen pedig alig-alig esik valami csapadék, ezért ez lett a turizmus fellegvára. Tenerife annyira pici, hogy kisebb, mint Magyarország legkisebb megyéje, ami Komárom-Esztergom megye. Körülbelül 20 vagy 100 mikroklíma van, mindenki mást mond, a helyiekkel beszéltem erről nagyon sokat, senki nem tudja pontosan. Amikor például választasz szállást, akkor minden egyes településen nagyjából más lesz egy kicsit a klíma. Tehát más az érzete az ott létnek. Valahol egy kicsit szelesebb, valahol egy kicsit több felhő van, valahol egy picit hűvösebb, valahol egy picit forróbb. Itt láthattok egy képet, ahol épp le tudtam fényképezni, ahogy a hegyek felfogják a felhőket. A szélről még azért váltsunk pár szót. Tehát az alapvetően ugye észak-észak-keletről fúj ez a passzátszél, és ennek van egy gyorsulási zónája, amit lilával bejelöltem a térképen. Ez azt jelenti, sokkal szelesebb ez az oldal, tehát hogyha ide foglaltok szállást, ezzel számolni kell. A repülőtér is ott van alul egyébként, látjátok a térképen. A fel- és leszállást ez nagyjából nem befolyásolja, mert szinte soha nem oldalirányból kapja a gép a szelet, hanem szemből vagy hátulról. Tehát ebből leszállásnál, felszállásnál nagyon semmit nem lehet érezni. Váltsunk pár szót a felhőkről, mert szerintem fontos. Itt két dolgot emelnék ki. Az egyik, hogyha baromira borús az idő, akkor nem lesz belőle eső délen. Tehát van olyan, hogy lenn vagy a strandon, beborul az ég, mint az állat, és azon gondolkozol, hogy úristen, most leszakad az ég, nem fog leszakadni az ég, tehát 99%-ban nem fog leszakadni az ég. A másik, hogy akármilyen borús az idő, ugyanúgy lebarnulsz. Leégsz, mint a rák. Úgyhogy nagyon fontos felhős időben is, hogy hordjál fejfedőt, ez lehet sapka, kalap, illetve használj naptejet is. Ez nem vicc, ez teljesen komoly dolog. Egy érdekesség, hogy Anagában megfigyelhető, ahogy a felhők óriási sebességgel átbuknak a hegyek tetején. Ez egy baromi gyönyörű látvány, és ezt, ha itt jársz egyébként, feltétlenül javaslom, hogy látogass meg Anagát is. Most pedig az esőről fogunk beszélni. A csapadéknak a 75%-a északon esik, de ott is sokkal ritkább azért, mint Magyarországon. Itt láthattok egy diagramot, ami megmutatja, hogy körülbelül mekkora esély van egyébként az esőre. Ugye ez az egész szigetre vonatkoztatva borzasztó kevés, tehát például nyáron 0% körül vagyunk, tavasszal, ősszel, télen pedig alig érjük el a 20%-ot. Aztán itt ezen a következő képen pedig a mennyiségeket láthatod, hogy a csúcs, ami itt leesik, az 55 mm és decemberben. De még egyszer mondom, ez az egész szigetre vonatkoztatva, tehát ez főleg észak.
Tehát délen annyira elenyésző, hogy egy elképesztő. Mutatok nektek 2 videót, amit nemrég vettem fel egyébként északon, hogy el tudjátok képzelni, hogy milyen is valójában egy trópusi eső. 25 fok, és esik az eső továbbra is. Eljutottunk arra a sajnálatos pontra, hogy fel kellett vennem ezt a piros parisót. Önszorgalomból készítettem egy esőnaptárt az elmúlt 1 évről. Itt látható, hogy 4 olyan alkalom volt, amikor nyugalom megzavarására adott okot az eső, és 5 további nap, amivel egyszerűen nem is kellett foglalkoznunk napközben, tehát észre se vettük, hogy esik. Tehát egész évben itt délen ennyi esőre lehet számítani. Egy dolog biztos, hogy esernyőt és esőkabátot nem kell betenni a csomagba. Aztán van itt még 2 érdekesség. Az egyik a horizontális eső. Ennek az a lényege, hogy mivel északon nagyon erősen fúj a passzát szél, és mondjuk valahol esik az eső, akkor ez a szél eltolja ezeket az esőcseppeket olyan helyre, ahol mondjuk effektív nem is esik az eső. És ilyenkor te csak annyit érzékelsz az egészből, hogy oldalirányból kapod be az esőcseppeket, fölnézel, nincs semmi, de oldalról megjönnek az esőcseppek. Ez egyébként hatalmas élmény. Magyarországon is van erre példa egyébként egy vihar folyamán, hogy ilyet át lehet élni. Tök jó buli. Illetőleg vannak a kanári-fenyők, amik 1500 méter felett nőnek, és ezeknek az az érdekessége, hogy nagyon hosszú tűleveleik vannak, és amikor a felhők becsapódnak a hegyekbe, és ott megakadnak, akkor ezek a kanári-fenyők a hosszú tűleveleiken levezetik a vizet a talajba. És később ezt a hegy úgynevezett kiköpi, és lent a gazdák a parton, ahol a települések vannak, ott ezzel öntöznek, ezzel a vízzel, tehát megvan ez a, tök jól megvan ez a körforgás a szigeten. Viharra nem kell számítani, tehát ebbe a klasszikus értelembe vett mennydörgés, villámlás, ezzel abszolút nem kell számolni Tenerifén. Hurikánok, hát 10 évente szokott lenni egy hurikán, ami itt súrolja a szigetet. Utoljára 2005-ben volt itt a Delta hurikán, ami az északi részt érintette elsősorban. Ott voltak ilyen áradások, meg hasonló, de ez is 1-2 héten belül teljesen megoldódott ez a dolog. Itt láthatjátok ezen a térképen 1851 óta az összes vihart és a Kanári-szigeteket mindegyik igazából elkerülte. Ez csak egy érdekesség szintén. Beszéljünk egy picit a napról. Hát a nap az baromi erős, tehát itt vagyunk a ráktérítő mellett, egyébként az Egyenlítőhöz nagyon közel, itt teljesen más szögbe süt a nap, úgyhogy nagyon-nagyon oda kell figyelni tényleg a fejfedőre és a naptejre, ezt folyamatosan használni kell, pláne ugye Magyarországon nem ehhez a napsugárzáshoz vagyunk szokva, úgyhogy ez tényleg az egyik legjobb tanács, amit ebbe a videóba adhatok, hogy fejfedő, naptej, erre oda kell figyelni. Illetve van még egy dolog, a polarizált napszemüveg, amit én előszeretettel javaslok, mert nyilván a szemünknek is sokkal erősebb itt a fény, és főleg akkor, amikor az óceánparton vagytok, és mondjuk megy le a nap, és annyira tükröződik a napsugár a víz felszínen, hogy konkrétan kiégeti a szemedet, úgyhogy napszemüveg, fejfedő és naptej. Tenerife déli része, illetve Gran Canaria déli része a Kanári-szigetek legmelegebb pontja, és Los Gigantes, ami egy déli kisváros, ott a legtöbb a napsütéses órák száma. Hőmérséklet. A hőmérséklet iszonytatóan kiegyensúlyozott a szigeten. Otthon előfordulnak ilyen 20-25 Celsius fokos hőingadozások is egy 24 óra alatt. Itt a legtöbb, amit én lemértem, az 12 Celsius fok volt, de ez itt már ilyen apokalipszikus helyzet. Nagyon fontos tanács, hogy sokan, akik ide utaznak, elkezdik nézegetni az időjárás jelentést. Ez Horvátország, Olaszország, Bulgária, Albánia, stb. Esetében ez egy tök jó stratégia, Tenerifén semmi értelme nincs. Ugyanis tegyük föl, hogy utaztok ide, és kiírja az időjárás jelentés, hogy 24 fok lesz. Teljesen mindegy, hogy hány fok lesz, olyan erősen süt a nap, még a felhőkön keresztül is, hogy ebből te semmit nem érzel, hogy 24 fok van, tehát a hőérzeted mindig sokkal magasabb. Úgyhogy célszerű ennél az alaptézisnél maradni, hogy mindig jó idő van, és kész, tehát ennyi.
Pulóvert kell magaddal hozzá, mindig kell, hogy legyen nálad egy pulóver, de egyébként mindig baromi jó idő van. És a pulóver miatt se kell kétségbe esni, nem azért mondtam, mert napközben hideg van, mert soha nem fogsz pulóverbe lenni napközben, hanem a tejde miatt, hiszen ott 3500 méteren, ha felmész a felvonóval, ott azért előfordulhatnak -1 fokok, de az sem olyan -1 fok, mint a magyarországi -1 fok, hogy lefagysz, hanem tényleg nem veszed észre, tehát én mindig pulóverbe szoktam a tejdére menni, és tök jól el vagyok vele. Nagyon ritkán egyébként még a vacsoráknál jön jól a pulóver. Mit tudom, hogyha későn szeretsz vacsorázni, tehát ilyen 9-10 óra magasságába, akkor igen, nem árt egy pulóver. Ez az én személyes tapasztalatom. Itt láthattok egy diagramot, hogy milyen hőmérséklettel lehet számolni, de még egyszer mondom, ennek semmi relevanciája nincs, tehát ide bármi lehetne írva. Január-február ugye a 2 hideg hónap, és július-augusztus a 2 meleg hónap. Van egy érdekesség egyébként a hőmérséklet kapcsán még, hogy a leghidegebb hőmérséklet, amit valaha mértek Tenerifén, vagy feljegyeztek, az 8,1 Celsius fok volt, ez is északon Santa Cruzba. Úgyhogy egyébként jó idő van. Hó, hogy szokott-e lenni hó? Igen, január-februárban jellemzően, ez a Teide Nemzeti Parkot, ilyen 2000 méteres magasságról beszélünk, illetve a Teide vulkánt, Pico Viejo vulkánt érintik, azok teljesen beszoktak havazódni, egyébként gyönyörű látvány, tök vicces, hogy itt vagy, fölmész autóval, hógolyóztok, majd lemész az óceánba, rákká sülni, és úszkálsz az óceánba. Tehát ez egy tök jó program egyébként, hogyha január-februárba érkeztek. Van egy ilyen, hogy Kalima. Ezt lehet, hogy már hallottad. Ez lényegében egy Afrikából érkező melegfront, ami sivatagi homokot is hoz magával a Szaharából. Ezen a képen láthatjátok, hogy ez Magyarországra ugyanúgy eljut, ahogy Tenerifére is. Annyi különbséggel, hogy a földközi tengeren át a sirokkó szél viszi ezt a szaharai homokot, és otthon melegfrontnak hívják ezeket a jelenségeket. Itt a Kanári-szigeteken nem melegfrontnak hívjuk, hanem Kalimának. Nagyjából így képzeljétek el, ahogy ezen a képen látjátok. Tehát elindul a Szaharából, és egészen az Atlanti-óceán közepéig jut el ez a dolog. Általában ez 3-5 napig tart, de van, amikor 2 hét itt a Kanári-szigeteken. Ilyenkor jellemzően lecsökken a látótávolság, ugye a homok miatt. Legtöbb esetben ilyen 10 kilométernél messzebb már nem látsz el, de nagyon ritkán volt arra is példa, hogy például csak 100 métert lehetett látni. A passzív nyaralásokat abszolút nem befolyásolja, tehát semmi nem történik, hogyha pont akkor vagy itt, amikor Kalima van. Az aktív nyaralásoknál, főleg nyáron szokott olyan körülménnyel bírni, hogy a természetben a megemelkedett hőmérséklet, tehát a hőség miatt lezárják a természetet, és nem lehet ilyenkor bejutni, tehát aktív turizmus szempontjából van hatása. Az utolsó durva Kalima az 2002-ben volt, és akkor a tenerifei reptereket is lezárták, mert annyira nem lehetett semmit látni. Teljesen normálisak az erdőtüzek, főleg nyáron, ugyanúgy, ahogy Horvátországban is. Ugye ez a hőség miatt van, ezt általában a Kalima idézi elő. És sajnos itt 2023-ban idén volt egy komoly tűzeset itt Tenerifén, amikor több ezer hektár kanári fenyő leégett. Természetesen senki nem halt meg emberéletre, ez nem volt veszélyes, de olyan károkat okozott a természetbe, ami tényleg felbecsülhetetlen. És egyébként most október eleje van, hogy ezt a videót forgatom, még mindig tart ez a tűz így foltokba, vannak fellángolások, úgyhogy nagyon reméljük, hogy ez minél előbb elmúlik. De ami számodra ebből fontos, hogy ettől nem kell aggódni. Tehát egyrészt ez a turista részre abszolút nem tud átterjedni, hiszen az elején megbeszéltük, hogy itt délen nincs olyan növényzet, ami itt tudna égni, és így tovább. Ez mindig északra vonatkozik, illetve a hegytetőkre. Úgyhogy Magyarországon a hírekben szokott megjelenni erről cikk, hogy tombol az erdőtűz Tenerifén, kilakolt, vagy evakuálnak embereket, stb. Ezek valóban így vannak, de nem kell a turizmusra vonatkoztatni, illetve arra, hogyha itt van nyaralásod, emiatt nem kell lemondanod, mert se a reptereket nem érinti, sőt a legtöbb turista, amikor tombolt ez a nagy erdőtűz, azt se tudták egyébként, hogy van ez az erdőtűz, amikor itt voltak.
úgyhogy ezt annyira nem lehetett érezni ebből semmit. Óceán, óceán, drága óceán. Milyen a hőmérséklete az óceánnak? Itt láthatsz egy diagramot, ami megmutatja, hogy 18 és 24 fok között van egész évben az óceán, tavasszal a leghidegebb, ősszel a legmelegebb. Ugye ez annak köszönhető elsősorban, hogy baromi nagy víztömeg, tehát itt nincsenek olyan kilengések mondjuk, mint a földközi tengeren. Ezt a fényképet télen a feleségem készítette például, amikor nem voltunk fürödni, úgyhogy tényleg tök jó a víz. Egyébként az igazsághoz hozzátartozik, hogy amikor először belemész az óceánba, akkor mindig nagyon hidegnek tűnik. De egyébként nem hideg, de kell egy 5-10 perc, amíg akklimatizálódsz ott a vízbe, és utána meg már abszolút nem érzed, hogy hideg, és sőt melegnek tűnik az óceán vize, és tök jól el vagy egy fél órát, egy órát egyébként télen-nyáron is a vízbe. Csináltam egy lebontást a hónapokra, amit a weboldalamon meg tudsz nézni. Pontosan meg tudod nézni, hogy januártól decemberig, hogyha ide érkezel, akkor pontosan mire számíts a szigeten. Ennek a linkjét a videó alatt találod meg. Ezen felül, hogyha van bármilyen ötleted, érdekel valamilyen témakör, amiről szeretnéd, hogy több információt osszunk meg, akkor ezt a videó alá kommentbe légy szíves írd meg, hogy miről szeretnél hallani Tenerife kapcsán. Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, akkor kérlek nyomj egy lájkot, és hogyha érdekelnek Tenerifével kapcsolatos tartalmak, akkor iratkozz fel a csatornánkra. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk a következő videóban, viszontlátásra, kezi csókolom, sziasztok! És hogy mit jelent La Isla de la Eterna Primavera? Hogy az örök tavasz szigete. Itt mindig jó idő van, és várunk téged is szeretettel.